Nagyon sok 2/4-es van, a ti profilotok van a legtöbb a csoportban, 6-an vagytok. Veronika, Ágnes, Ildikó, Adrien, Éva, Gábor, nektek van a 2/4, és a 6/2-ben is található 2-es. Itt a Csilla van, Andrea, vagy hát 2 ember van itt nekem fölírva. Tehát a 2/4, nektek a 2-es vonal jön, úgyhogy most figyeljetek, meg persze azoknak is, akik nagyon sok van. 5 darab 2-es, nagyon szuper. Tehát most azt írtam fel, hogy remete, de azt is írtam volna, hogy a természetes tehetség, tehát ez a naturtalent, de a remete nagyon, nagyon jól megfogalmazza azt az energiát, ami a második vonal. Tehát a természetes tehetséget még odaírhatnám. Itt nagyon fontos a fejlődés. Nekünk nagyon fontos, vagy a második vonal a rendelkezőknek nagyon fontos, hogy legyen idő magadra, és elegendő teret adjál magadnak a visszavonulásra. És nem csak arról van szó, hogy te bemész a barlangodba. Mert nem csak arról van szó, hogy most akkor jön az én idő, meg akkor magaddal foglalkozol, hanem ilyenkor feldolgozod magadban, és ilyenkor a leggyorsabban tudod magadban feldolgozni az új ismereteket, meg az információkat, a tudást, amit te ugye megszereztél. Tehát, hogy ez nem csak arról szól, hogy te most itt becsukod az ajtót, és akkor morognak rád a többiek, hogy ja, már megint bent vagy, mert megint nem jössz ki, meg mindig elvonulsz. Nem tudom, hogy esetleg ez ismerőse nektek, hogyha szeretnétek elvonulni, de a család ezt mondjuk nem érti, mert ugye nem ismerik a 2-est, vagy nincs nekik ez a vonaluk, mondjuk a 3/5, és hogyha nincs nekik 2-es, akkor esetleg ezt nem értik meg. Tehát, hogy nagyon fontos, hogy időd legyen magadra, és legyen tered. A második nagyon fontos pont. Válogasd meg, hogy kivel vagy mivel töltöd az idődet. Hogyha neked a 2-es van, ez a remete energia, nagyon-nagyon fontos megválogatni. Lehet, hogy az elején mindegy lesz, amikor vállalkozol, mert szeretnél minél több pénzt keresni, vagy minél több emberrel dolgozni, hogy rájöjjél, hogy kivel szeretsz, vagy nem. De egy idő után úgy eleged lesz azokból, és ez most tényleg tapasztalatból is mondom, hogy eleged lesz azokból, akik nem passzolnak, akik elviszik az energiát, akikkel olyan fura együtt lenni, akik után totál ki vagy fáradva. Tehát, hogy meg kell válogatnod, hogy kivel töltöd az idődet, és azt is, hogy mivel. Hogy figyeljél az energiádra. Nagyon-nagyon jól érzékeled önmagadat, tehát, hogy te finom vagy önmagad energiájára, és ne hagyd, hogy mások kirángassanak ebből. És ne hagyd, hogy kirángassanak az elvonulásodból sem. Tehát, amikor visszavonulsz, én ezt régebben csináltam, most már nincs szükségem rá, egyszerűen az ajtóra kitettem, volt egy ilyen zöld táblám, meg piros táblám, és amikor úgy éreztem, hogy nagyon fontos tényleg úgy visszavonulnom, hogy ne zavarjanak, mindegy, hogy eszik a család, vagy valami van, egyszerűen akkor kitettem ezt a piros táblát, és megtanítottam a családot, hogy ne rángassanak ki ebből az elvonulásból. Ez olyan, mint amikor valaki flóba van. Hogyha egy gyerek flóba játszik, akkor én mindegy, hogy ebéddel készen vagyok, vagy nem, én nem bolygatnám meg a gyerekemet. És hogyha például nektek, majd nézzétek meg a gyerekeknél, amúgy ugye mind a 6 vonalunk azért bennünk van, ugye ezek is archetípusok, ezek szerepek, de hogyha 2-es van a gyerekednek, akkor hogyha például flowba van, de a flow az bármilyen lehet, ugye az lehet az elvonulás, az lehet egy játék, az lehet egy bármi, hogy a gyerek el van így magának, ezt látod, ez a révülés így magával el van, akkor ne verjük már ki a gyereket, ne vegyük már ki onnan, ne zavargassuk már, ne rángassuk ki onnan. Ez fontos lenne, főleg azoknak, akik 2-esek. Nekem is a fiam 6/2, és mondhatnám, az rengeteget van a szobájában, és amíg nem ismertem a Human Design-t, akkor ja, gyere, menjél már, menjél ismerkedni, gyere, menjünk, csináljak neked programot, gyere, menjünk, elviszlek hobbiba, milyen egyesületbe akarsz elmenni, vagy bármi, hogy jöjjön ki ebből a barlangból, és most már nem csinálom ezt, mert elfogadtam azt, hogy ugye a 2-es neki nagyon fontos, tehát nagyon fontos, ott valami történik, amikor ő elvonul. Úgyhogy nagyon figyeljetek az energiátokra, és tudatosan tartsatok távol magatoktól minden külső befolyást. Akkor elteszed a mobiltelefonodat, elmész egy olyan helyre, ahol például senki sincs a közeledben, és senki nem zavar. És eldöntöd, hogy mikor állsz készen az újra. Tehát mikor állsz készen új emberekre, új tudásra, új ismeretre, új élményekre.
És ebben is tud utána neked segíteni az autoritásod. Tehát akkor majd belemegyünk az autoritásba, hogy hogyan fogsz tudni dönteni, de hogy ezt is tudatosan eldöntöd, hogy mikor van már így eleged abból, hogy most visszavonultál, hogy most ugye ez az önreflexió állapota volt, vagy elég volt most egyedül, na most akkor megyek is. Készen állok a következő új élményekre, és ezáltal energiát nyersz. Tehát ezt sokan nem értik, de ezáltal, hogy mi elvonulunk, energiát nyerünk. És az üzleti életben például, hogyha vállalkozásod van, akkor az is nagyon fontos, hogy ne legyél éjjel-nappal elérhető. Tehát nekem is vannak fázisok, biztos észrevettétek, hogy mit tudom én, van, amikor 2 perc alatt válaszolok, vagy 1 nap alatt válaszolok, és van, hogyha napok alatt nem válaszolok, az azért van, mert akkor valószínű a 2-eset élem, és elvonulok, és nem vagyok éjjel-nappal elérhető. Tehát nagyon fontos, hogy időt szálljatok magatokra, hogy megérezzétek, mi az, amit te jónak érzel. Hogy milyen projekttel akarsz foglalkozni, milyen témával akarsz foglalkozni, mivel akarod folytatni. Aztán, mit is írtam még itt föl? Ja, igen, azt is, hogy természetes tehetséged van. Tehát ugye ez, amit mondtam az elején, ez a naturtalent, az azt jelenti, hogy természetes tehetséged van. Ez olyan, hogy nekünk ezt soha nem kellett megtanulni. Egyszerűen vannak olyan dolgok, amelyekben szuperek vagyunk anélkül, hogy valaha is ezzel foglalkoztunk, valamit tettünk volna érte. Ez kicsit a többieknek fura lehet. Vannak hasonló kapuk is amúgy, ami ezt a természetes tehetséget, ezt az abszolút szuper talentot megmutatják. Például a Péternek a barátnőjének, a Mikinek van egy ilyen szuper talent tehetség, amiről a Péter tudna mesélni, hogy milyen az, amikor mindenhez ért a másik. De ez a 2-es, ebbe is benne van, ez a természetes tehetség. Tehát úgy érzed, hogy soha nem kellett ezzel foglalkoznod, mégis jó vagy benne. És nagyon sokszor, ugye, amivel mi nagyon jó vagyunk, azzal nem igazán tudjuk elképzelni, hogy ez a zseni zónánk, vagy most ez jó, és utána nem törődünk vele. Közben ez az egyik, ugye ez a hogy mondják ezt magyarul, hogy a legkisebb ellenállás útja, amit a pénzkód tréningben szoktam mondani, hogy a pénz útján induljatok már el ott, ahol a legkisebb ellenállás van. Válasszátok ki, hogy van egy archetipus, ami a legkisebb ellenállás útja, és ez ugyanaz. Tehát ez a természetes tehetség egy óriási ajándék. Tehát, hogyha neked a 2-esed van, akkor nem azt mondod, hogy jó kis ilyen remettem, mert mi a cucc. Nem, legyél már büszke arra, legyél boldog, hogy neked van egy ilyen természetes tehetséged, hogy egyszerűen értesz dolgokhoz. És ez a legkisebb ellenállás útja. Miért ne lehetne azzal egy vagyont felépíteni, vagy bőségben élni, hogy használod azt a természetes tehetségedet, amit van? És most például nektek most jutott eszembe, tudnék adni egy olyan házi feladatot, ami szerintem klassz feladat, hogy írjátok már le, hogy mi az, ami zsigerből jól megy. Milyen természetes tehetségeitek vannak. Tehát, hogy az mindegy az, hogy azt írod, hogy bepakolni a mosogatógépet, vagy berendezni a könyveket színek szerint. Tehát, hogy mindegy, hogy most ezt nem kell megmutatnod, de írd már le, légy szíves magadnak. Ez nagyon-nagyon izgalmas amúgy ez a feladat, hogy leírod az összes természetes tehetségedet. Az, amire úgy gondolod, hogy soha nem tanultad, zsigerből jól megy, nagyon jó vagy benne, mások már szóltak, és lehet, hogy akkor veszed észre, hogy hát ez nekem olyan semmi, nem olyan érdekes, mert ugye én ezt már tudom, ha megszülettem, és akkor azóta tudom. És ami előfordul, azért jól csináltam pár jegyzetet, hogy nagyon-nagyon fontos, hogy hasonlóan, mint az 1-esnél, neked is lehet az az érzésed, hogy még keveset tudsz, és próbálsz ilyen okleveleket beszerezni, vagy hogy diplomát, vagy hogy bizonyítványt, hogy valahogy be tud bizonyítani magadnak a tehetségedet. De az az igazság, hogy soha senki nem fogja ezt kérni tőled, mert egyszerűen annyira jó vagy ezekben a dolgokban, a természetednél fogva, hogy automatikusan jönnének hozzád az emberek, mert ugye ezzel vonzod őket be. Úgyhogy ezeket tudom mondani a 2-esnek, meg az is nagyon fontos, erre is rájöttem saját tapasztalatból, hogy nem kell papíron bizonyítani, hogy mibe vagy te természetesen jó. Tehát nagyon sokan mondják, hogy jaj, de nekem nagyon fontos az a papír, meg nagyon nem fontos az a papír.
Amikor elkezdtem a vállalkozásomat, na jó, akkor már vállalkoztam, és kiderült, hogy a bősi tudatosság miatt keresnek meg az emberek, mert szájhagyomány után elterjedt, hogy én ezzel nagyon jól tudok bánni. Nekem erről nem volt papírom. Én sose jártam gazdasági egyetemre, mint például a férjem, ő gazdasági egyetemen is tanított meg így. Nekem erről nem volt papírom. Mégis nem éreztem azt, hogy én nem tudok adni az embereknek. Bátor voltam ahhoz, meg magabiztos, hogy nem kell az a papír. Most minek arról papír? És most egy ilyen kérdést tudnék feltenni, hogyha van valami bajod, valamilyen testi tünet, vagy valami, és szeretnél arra egy gyógyírt, akkor kihez mennél, hogy elmész mondjuk egy orvoshoz, aki ezt tanult az egyetemen, és megtanult, hogy hogyan kell ezt gyógyítani, vagy elmész valakihez, aki ezt a problémát megoldotta magánál. Hova mennél? Megnézem most a chattet. A második. Aki kigyógyult a rákból, én ahhoz az emberhez mennék, ha rákos lennék, nem pedig egy orvoshoz, aki tanulta. És szerintem nem kell papír arról, ami neked amúgy is természetesen megy. Jó, mondjuk lehet, hogy valaki orvoshoz megy, igen. De a orvoson még nem ment még keresztül rajta, akkor neki nincsenek olyan tapasztalatai. Akkor neki tudása van, ugye elmébe, amit összeberakott, meg amit megtanult, megtanítottak neki, és ez a tudás nem tudom milyen gyakran cserélődik, mert a világnak a tudása 18 hónaponta cserélődik ki, meg duplázódik. És nem tudom, hogy az orvosin mennyire cserélődik ki a tudomány, és hány évente adnak új füzeteket, könyveket, új dolgokat tanítanak az orvos, aki ugye orvos szeretne lenni. Azt nem tudom. Igen, aki megoldotta, hitelesebb, és életszagúbb. Úgyhogy engem nem zavart már az, hogy nekem nincs erről papírom. Engem az nem érdekelt. Úgyhogy szeretnélek arra biztatni, hogy nem kell papíron bizonyítanod, hogyha te valamiben természetes módon nagyon jó vagy. Mert egyszerűen inspirálod az embereket arra, hogyha az energiádban vagy. Ja, és még a másik, hogy, vagy még az utolsó, ami eszembe jutott még, hogy ha visszavonulsz és élvezed a csendet, ezáltal te inspirálsz másikokat arra, és emlékezteted a többi embert arra, hogy el ne felejtsenek ők is visszavonulni. Tehát amikor én pörögtem, mint egy Duracell nyuszi, és nem vonultam vissza, csak amikor már totál túllőttem a célon, és a férjem mondta, hogy gyere, most már pihenj, meg nem. Mert a projektornak nincs egy ilyen kikapcsoló gombja, mint a generátornak, és csak pörögtem, akkor körülöttem is nagyon pörögtek az emberek. De amióta megengedem magamnak ezt a visszavonulást, és szerintem majdnem ilyen 50-50%-ban élem a 6-ost meg a 2-est, tehát hogy majdnem 50%-ban vagyok aktív, és vonulok vissza, és adok időt magamnak, ugye ezeket mind-mind feldolgozni, imádom ezt a belsőt is. Inspirálok másikokat is arra, hogy van élet még a pörgős vállalkozáson túl, meg a sok-sok programon túl, tehát, hogy ezáltal mi másokat emlékeztetünk arra, hogy jó ez az út is. Tehát ugye ez a remetesség, hogy ez is mennyire fontos. Na, belenézek a chatba, hogy mit írtatok. Én megbeszélgettem magam ezzel, hogy nem adtam magamnak időt. Igen. És itt jön az, amikor ugye valaki kérdezte, vagy többen is kérdeztétek, hogy nem szűkít le minket ez az önismeret, vagy ez az ismeret a Human Designról. Szerintem nem, mert elkezdünk, tehát én nem érzem ezt, hogy beszűkült az életem, de olyan döntéseket tudok hozni, ami tényleg nekem való. Tehát, hogy azóta, hogy így jobban így az anyacsavart így meg tudtam pörgetni, vagy meg tudtam forgatni, ami a Human Designra volt. Én rengeteg mindent csináltam már úgy, ahogy kellett volna, egyszerűen intuitív. De amikor még a többi dolgot is beleraktam, akkor éreztem igazán, hogy úgy elkezdek működni, ami tényleg én vagyok.
hogy már nem ciki visszahúzódni. És az a kérdés ugye, hogy te szeretnél önmagad lenni, és olyan energiával ragyogni és kijönni a világba, amilyen te vagy pedig tovább szeretnéd ezt csinálni. Tehát én nem úgy érzem, hogy ez beszűkít és beskatujáz, hanem éppen az, hogy szabadságot ad annak lenni, aki én úgy is vagyok. Jó, és akkor igen, vannak dolgok, amiket nem csinálok, de nem úgy érzem, hogy beszűkítene ez a tudás. Meg főleg, hogy nem is a tudás, hanem ez a cselekvés. És akkor jön be, hogyha nem éljük a saját dizájnunkat, akkor jönnek ezek a betegségek. Meg ezek a testi tünetek, mert hát valahol meg kell, hogy jelenjen, ugye, amikor nem vagyunk önazonosak, vagy nem úgy működünk, ahogy ugye meg lenne ez írva, vagy ahogy nekünk lett ez, sőt, hát mi választottuk ki. Tehát ahogy ez nekünk passzol, akkor érkeznek ezek a testi tünetek. Nem tudom, meséltem-e nektek, de nyilvánosan már beszéltem róla. A workshopon, az fel van véve, az a felvétel, beszéltem a rozáceámról. Nagyon-nagyon-nagyon sok évig rozáceám volt, és az gyógyított meg, hogy kiálltam. Tehát ugye persze megnéztem, ugye Kurt Tepperwein mit ír róla, testi tünetek, meg Louise L. Hay dolgozott vele, meg leírta a könyveibe, azokat is megnéztem, és fura volt az, hogy a test ugye produkál tüneteket. És hogyha én máshogy ki tudnék tűnni, hogy nem a testemnek kell feltűnővé válnia, hogy nézzenek már rám az emberek, és figyeljenek már rám, mint természetes példakép, szeretném, hogy az emberek figyeljenek rám, hanem hogy találok egy olyan témát, amivel én ki tudok tűnni, akkor a testemnek már nem kell gyártania. És így is volt. Olyan fontos volt az egyik üzenetem, hogy elkezdtem színpadra lépni. Először kis csoportba, nagy csoportba, utána rendes színpadra, meg konferenciákra. És rohamosan úgy gyógyult, ahogy én megmertem magamnak azt engedni, a testi tünetet, a testi gyógyulást a tünetre. Mert nem működtem úgy, ahogy nekem meg lett volna írva, ugye ez a példakép. Nem tudtam soha példakép lenni gyerekkorom, hát apám igazgató volt, ott nem lehet példaképnek lenni. Inkább elbújni szőnyeg alá, inkább meg sem mukkanjak, mert hát mindenhova passzolnom kellett, alkalmazkodnom kellett mindenkihez, minden szituációhoz, minden értékhez. Én úgy éreztem, hogy nem is élek. Megszületett a húgom, aki szívrendellenességgel született, és akkor tudtam fellélegezni, miután mindenki a húgomra figyelt. Úgyhogy a húgom volt az angyalom, meg a megmentőm, és akkor fellélegeztem, és akkor elkezdtem, és jártam szavaló versenyekre. És imádtam ezt a részt. És mégis utána nem volt még ez elég, úgyhogy a testem utána tüneteket hozott. Úgyhogy dolgozok emberekkel, akik testi tüneteik vannak, és a Human Design-ba keressük ott is a válaszokat, hogy mi az, ami elcsúszott neki, mert lehet, hogy neki is pont ez a remetesség kellene, és pörög, mint egy Duracell nyuszi. És nem figyel magára. Úgyhogy ezek nagyon-nagyon fontosak. Köszönöm, jaj, de jó volt ez most. Az, hogy nincs kettes, hát azt jelenti, hogy mondjuk neked ez a remetesség nem olyan fontos. Mindenkinek jó ez az én idő, úgyhogy lehet, hogy neked így még tudatosabban kell ezt választanod, hogy legyen azért neked is szüneted, de ez neked nem olyan fontos. Tehát te, amit így választottál, remélem nem most kezdi update-ölni a számítógép magát, elnézést, így felugrálnak ilyen gombok. Tehát, hogy az, amit te választottál, ahhoz neked a kettes vonal, mint ez a remetesség, ez a benti reflexió, meg így, hogy ez nem olyan fontos, ugye? De akkor neked tudatosan ezt lehet választanod, hogy nehogy kimaradjon, mert azért én úgy vélekedek róla, hogy azért az én idő fontos. Nem tudom, Niki, 2 van a bal oldalon. Igen, hogy azt éred, hogy fontos neked, a lelked vágyik rá, pontosan. Tehát tudatosan nem mutatod ezt a külvilágnak, hogy te visszavonulsz. Mert lehet, hogy te a külvilágnak egy olyan képet mutatsz, ugye, hogy pörögsz, aktív vagy. Ugye, hát neked azért erről szól a vállalkozásod is, ugye? Te azért nyilvános vagy, ugye filmben vagy tévénél dolgoztál, tehát ugye, hogy te nem ezt mutatod kint, hogy te majd itt visszavonulsz meg, hogy neked nagyon fontosak ez az én idő. Ez így érthető?